Szerintem már tudjátok, hogy milyen videó lesz. De mielőtt kibontjuk, elmondom a tartalmát. Elvileg. Ugyebár mindenki emlékszik erre a szépségre, amiről már meséltem, és nagyon beleszerettem a történetbe. És szerintem innen már tudjátok, hogy ez micsoda. Na de akkor kezdjük is el, mire várok. A világ legcukibb cucca. És akkor kezdjük el. Várjátok, jobb szemszögbe raklak titeket. Oké, ezt elrakom innen. És közelebb hozom ezt a szépséget. Oké, kicsit felpattant, nem tudom, láttátok-e? Jó, hol még tép? Egyébként, nem tudom, majd megállom őket. Libristo, innen rendeltük a könyvet, és megtalálhatjátok Facebookon, Twitteren, és Instán is. Újjaj, nem akarom felvenni a csomagolást. Okay. Most megállítom egy kicsit a videót. Oké. Jó. De cuki, várjátok. Itt van egy csomó nyelven. Itt van, köszönjük. Oké. Várjátok, felveszem a fejem. Gondoltam, inkább a fejemet akarjátok látni. Úristen! Ez a legvékonyabb. Mert szerintem, de csak tippelek, szerintem ez a srácról szól. És ez 3,5, és ez a harmadik rész. És láthatjátok, hogy egy kicsit másabb a borító, mert igazából nem is tudom miért. Mert hogy az előzőnek a borítója ekkora volt, és ahogy elnézem, ez volt a legvastagabb. Bár, oké, itt meg sokat kihagynak, szóval szerintem ezért lehet. Egymás mellé rakom, várjatok. Így van az összes, és láthatjátok ebből is, hogy egy kicsit máshogy néz ki. De imádom. Köszönjük, megnézzétek ezt a videót, és várlak titeket a köviben is. Sziasztok!